Sziasztok! A mai videóval elsősorban azoknak próbálok segítséget nyújtani, akiknek nem sikerült a hagyományos módon kovászt nevelniük. Gyümölcsvizet fogok készíteni, a gyümölcsvizet lehet kovász indításához, neveléséhez használni, de a már meglévő kovász etetésére is nagyon jó. Különleges ízt ad a süteményeknek, kenyereknek, illetve meggyorsítja a kovász nevelését. Tökéletes alternatíva annak, akinek nem sikerül hagyományos módszerrel kovászt nevelnie. A mai videóban aszalt sárga barackot használok a gyümölcsvíz készítéséhez. A barackot összedarabolom, üvegbe teszem, és felöntöm ásványvízzel, vagy pedig felforralt és lehűtött csapvízzel. Naponta 1-2 alkalommal megkeverem, vagy pedig megrázom. Az üveget csak a nyakáig szabad tölteni, és a tetőt ráteszem, de nem húzom meg szorosan. Az üveg tetejét érdemes naponta egyszer egy pillanatra meglazítani, hogy a termelődött szén-dioxid el tudjon távozni. A gyümölcsvíz akkor készül el, amikor apró buborékok jelennek meg benne. Ekkor lehet vele új kovászt indítani, vagy pedig a meglévő kovászt ezzel a vízzel keverni. Új kovász indításánál 2 evőkanál lisztet összekeverek 4 evőkanál gyümölcsvízzel. Állni hagyom egészen addig, amíg apró buborékok meg nem jelennek az üvegben. Itt, ahogy látjátok, nagyon szép buborékok vannak az üvegben, és egy kicsit meg is nőtt a kovász térfogata. Ekkor a kovászt megetetem. Most 20 g kovászhoz hozzáadok 20 g lisztet és 20 g átszűrt gyümölcsvizet. Ezt üvegbe teszem, ráteszem az üvegnek a tetejét. Érdemes még 1-2 alkalommal ugyanígy megetetni a kovászt, utána pedig felszaporítani sütéshez. Amikor sütéshez szeretnéd használni, akkor nem 20 g kovászt etetsz meg, hanem akár 40-50 g-ot, ehhez adod hozzá a lisztet és a gyümölcsvizet, és így elegendő kovászod lesz ahhoz, hogy sütni lehessen vele. Ahogy látjátok, gyönyörű buborékos lett a kovászom, és szépen meg is nőtt. Sütés előtt érdemes még 1-2 alkalommal megetetni, ilyenkor a kovászból kiveszek 10-20 g-ot, ehhez adok ugyanannyi lisztet és ugyanannyi gyümölcsvizet. A kovászt tiszta üvegbe teszem, amiből kivettem kovászt, azt pedig kidobom. A meglévő kovászt is lehet ezzel a gyümölcsvízzel etetni, ilyenkor én 10 g kovászhoz adok 20 g lisztet és 15 g gyümölcsvizet. Ha sütni szeretnék, akkor több kovászt etetek meg, hogy meglegyen a megfelelő mennyiségű kovászom a sütéshez. Szoktam mazsolából, aszaltszilvából, datójából, fügéből, zöld tobozból is készíteni gyümölcsvizet, valamelyikről már videót is készítettem, ennek a linkjét beteszem a leírásba. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, sziasztok!